Ismertem rajna ennyi idő kell utazásra. De miért ilyen kihalt ez a hely? Legutóbb még többen voltak itt. Te most szórakozol? Miattad ilyen kihalt ez a hely? Amióta legutoljára itt jártál, már senki nem mer ide jönni. Miattam? Legutóbb 3 hónapja voltam itt. Mielőtt még volt az a fegyelmi tárgyalásom. Tudod, az ellopott történet miatt, amit továbbra is tagadok. Sohasem loptam történt, ha tettem volna sem csak egy csantagolnál. Miért mennék egyel? Ezt persze nem fogadták el a tárgyalásomon, és örökre kitiltottak az idegen légióból. Pedig nőlékelve igen jól teljesítettem, meg magamhoz képest is. Akkor te nem is tudod, hogy mi történt itt aznap? Mit kéne tudnom? Na jó, figyelj, elmesélem. Próbáld meg elképzelni, mintha most játszódna le itt előtted, de kérlek figyelj a részletek. 1933. szeptember 3-án 11 óra 56. Már megint kezdi ezt a mesélősdit. Most kell beleszólnod? Tehát 32 másodperckor egy kék dongó lény percenként 14.670 szárnycsapást tesz, leszáll a Szászmati utcánon. Ugyanebben a másodpercben az elvárt melletti étteremben a szél varázslatos módon bebújt a terítő alá, és megtáncoltatott 2 poharat, anélkül, hogy bárki észrevette volna. Ugyanebben a pillanatban az Isztambul sugárút 28 szám alatti ház 5. emeletén Száleh Mohamed hazatér legjobb barátja temetéséről, és kitörölte az elhunyt nevét a napeséből. Továbbra is ebben a pillanatban a törökországi Keszkin melletti várostól alig 25 kilométerre lévő sivatagi ivóba betért egy osztagnyi légionárius, a hétvégi eltávját megkezdte. Ekkor még se ő, se a többi vendég nem gondoltak, hogy alig 3 perc, 42 másodperc múlva 3 személy élete meg fog változni, ugyanis meghalnak. Azt kéne végül is, aki a kártyába szerencsétlen, a szerelembe szerencsés, boldog, vidám és gondtalan áll. Jézusom, veled tényleg van valami. Ragadsz a nyártól. Ilyen romantikus dumát összehozni. Te, ezt nekem nem. Hé, csapos! Mit parancsol? Nagyon kedves vendég. Látja ott azt a lányt? Ki ő? Ki ő? Mi őt az a valami lánykkal nemrég jött. Ennél azért többet fiacskám. Margaretnek hívják. 2 hete érkezett a városba.
Nem szeretik, ha késik a vonata, ha egy déd elkezd az arca előttire fújni, és továbbá nem szereti, ha a zongorás elrontja az ritmust játék közben. Margaret szereti lábújhegyen állva, cipője sarkát összekuccantani, szereti nyelvével fogait piszkálni, és szereti nézni azokat az embereket, akik azt hiszik, hogy senki sem figyeli őket, és eközben az orrukat piszkálják. Ez az, ez kell nekem, ez a lány egy főnyeremény. Bocs, de én még mindig nem. Akkor a kártyás lettem át többieket. Tehát ő is meghalt. Te tényleg nem látod. Neked mi is az eredeti szakmád? Vasutas. Na ja, hát az tényleg megtársom miért. Majd figyelj oda a katonákra, hát egy könnyebb lesz, végül is te is ott voltál velük. Hey, ez egy kocsma! És akkor mi van? Italt a katonáknak! Hú, végre elszáll. Már vártam, mentek az a anyukámat enni egy jó üstölet. Ja, de azért még egy italt megnyomunk, vagy 2, 3, 4, 5. Remélem nem lesz semmi gond. Elég és puskakoros a hangulat, hogy elnézem. Az én voltam! Változeszem, mint a borokra, de inkább nézd. Elég legyen már, eleved a hangulatot ezzel a hozzáállással. Elég és tisztíts ki a puskádat, ne is lássalak. Parancs. Írva. Látja azt a szép lányt ott fenn? Igen. Rendeljen a nevemben neki egy italt, és adják neki üdvözletemet. Indulok. Pincér! Por favor, dime qué les quieren para beber. Tenemos naranjada, leche. Szerintem még nem tudnak spanyolul. What do you want to drink? Szerintem angolul se. Nézd meg a segédletben. Milyen italt hozni kérnek az urak? Tejet! Sí, señor. Jelentést kérek. Jelentem, hogy a hölgy szívesen fogadta az ajándékát, valamint közli önnek, ha van ideje és sok-sok pénze, akkor több időt is eltöltene a jó lovas katonával. A jó lovas katonának! Simon! Ahol? Ne is reménykedjek. Sajnálom, egy kicsit elvalósultam. Istenem, miért szereted így az ügyéket? Kellett ennyit csinálnod belőlük? Kérlek, koncentrálj most a te végre, jó? Te egy teve vagy, ő meg egy nő. Állat vagy te. Ő meg egy ember. Teve vagy, ő meg egy nő. Teve vagy, ilyen teve. Ő meg egy ember. Teve vagy. Ő meg egy nő. Teve. Jó, ez itt tényleg bonyolult volt. Most nézd a pultot a meg pincérlányokra. Olyan szép, Miért nem mész oda? mert egy magamfajta fiút akkor se venne észre, ha ott áll. Hívnak a kártyásodba. Na meg kell öntözni a szobanövényt. Ő is Margarettet akarja. Nehogy átengednek, most vagy soha. Igazad van. Érted már? De a kókeres előtt a tisztet, a tisztet előtt a terét, a tele agyam köpte a kocsmát, és a kocsmáros pedig lelőtte a simist, akkor hogy maradhatod bárki is életben? Annyira nem is, hogy nem értem, mint hogy gondoltam. Egy helyet nem néztünk még meg, azt, ahol te ültél és a fegyveredet tisztítottad. Látod, bejöttök, és a százados úr rögtön elküld téged fegyvert tisztítani. Emlékszem!
hirtelen felállnak, fegyvert rántanak és lőnek. Én is lőttem! Csak összehoztuk. Pont akkor sült el a fegyvered, amikor mindenki mászik, és mivel tüsszentettél, észre se vetted, hogy lelőtted a simlit. Azt a mindenit! Hát ez nagyszerű íz! Már miért lenne ez olyan nagyszerű hír? Megöltél egy ártatlan embert. Nem azért, hanem így már biztos, hogy nem loptam el egyetlen golyót sem. Golyózus!